Hagyjad Isten! Hát itt foglak itt valami jegyenek, megpróbálom még egyszer. Hagyjad Isten! Szép jó napot! Hagyjad Isten! Szép jó napot! Egy Mátyás királyról mondanék egy mesét. Ismerik-e a Mátyás király meg az igazmondó Juhász kívülnek? Nem ismeri senki, akkor azt mondok, amit akarom. Burkus király elmény Mátyás király, hogy barátok köszöntötték egymást, kezet fogtak egymással, megveregették egymást vállát. Mondja a Burkus király, hely leszek a magyar hangján. Azt hallottam, hogy magának aranyszűrű báránya van. Mondja Mátyás király. Igaz, mondja Mátyás király. Van nekem a juhaim között egy aranyszűrű bárány. Van nekem a juhaim között egy aranyszűrű bárány. Van egy igazmondó juhász bolytárom, aki még sosem hazudt. Meg van egy igazmondó juhász bolytárom, aki még sosem hazudt. Hára mondja a Burkus király, de én megmutatom, hogy is hazudik. Nem hazudik az, az nem lehet. Nem hazudik az, az nem lehet. Hát mondja a Burkus király, de én megmutatom, hogy fog hazudni, mert én megcsalom, de úgy, hogy muszáj, hogy hazudjon. Nem hazudik az, de fogadok akármiben, fele országom a hazudatot. Én is odaadom fele országomat, ha nem hazudik. Az a kezet fogta, és a Burkus király el, köszönt a Mátyás királytól, jó éjszakát kíváncs, elmegyek a szállásra. De legközelebb paraszti, közönséges paraszti gúnyába követte. Elindult a tanyára, hogy kimenjen a juhászokhoz. Ilyen jó képű legény volt. Úgy itt van nekünk az aranyszörű bárány, van a pártól nekünk, és kivegy kicsit egy hozzá a Burkus király, a kedvenc dalocskáját énekeltem. Pásztor, juhász folytál. Ismerős ez a dal valakinek, hogy... Mátyás király felakasztana, ha megtudná, mi lett a
baranyszörű báronya. A kurkusz király ígért neki még több pénzt, sok aranya. Ne, a pásztor legény, az nem átkötélnek. A fejét lomborát lógatva elvonult a kurkusz király. Menjen hazafelé, szépen. Lókasd a fejed, váratos vagy komár. Bárkódott, búsult, búsult, de ott volt a lány is. Hát van egy szép lány. A legszebben még csinosítunk rajta, mert a mesé már megmondta, hogy a bajor király lánya fekete lesz, úgyhogy fekete hajónak kell lenni. Már milyen szép király lány? De megijednek a gyerekek a Hát, mondta a kurkusz király, ír egy lányon, próbálj te is szerencsét. Elment a lány, ment megért, köpte a fény. Juhászokhoz mire kiért, a juhász gyert bolytán, megint énekelte a dalocskáját. Vitt a lány egy ládam a színaranyat, meg egy üveg borocskát, jó mézesen. A nekem ezért a láda aranyért az aranyszörű bárányhádat. Leveszi a királylány előtt a kanapját. Inkább a pénz nem szűkös. Bátyás király meg felakasztana, ha megtudná, odaadom az aranyszörű bárányt. Nekem a pénz nem szűkös. De a leány igény csak nézesen addig kimmel támol, kezdeni magát igazán. Még a borral megkínálta a legény sita kis belőle, de előbb a lánynak kellett így megkóstolnia, mert a legény látni akarta, nem tetté valami étőt belé, valami mérget, vagy valami csúcságot. Kóstold meg. Így a legény is egyet. Kipott egy kortyot a legény, tovább kérdeltem, a kis borocskát olyan jó kedve támad néki, azt mondja a lánynak, hogy fogjam meg te leány a kezecskédet. Hát mit fog mit tenni a lányod, az nyújtotta a kezeit néki. Aztán ismét itt a borocskából. A legénynek még jobban melegedett a szívecskéje. Mondja a leánynak, hogy hát te leány, ha már olyan szép lány vagy, hát legyél már meg engemet egy kicsinkét. Hogy megölelte a leány, legkommán aztán igazán megdobogósodott a legénynek a szíve. Megint ittak egy kicsinkét a borból. Ezen már olyan bátor, de olyan bátor lett a legény. Azt mondja a lánynak, hát igen, nagy dobokba kell döntenem, csak akkor tudnám eldönteni, hogyha megcsókolnám. Hát azt lehet! Topfódott egy kicsinkét a lány, topfódott, hogy lényeges életre magát, de aztán mégis csak rászánta, hogy megcsókolta a legény. Meg a mesélőt is. Aztán helyhűsen elgondolkodott a legény, fogta a fejét, akarta olyan. Azt mondja, hogy hát igazán, mégis mi lesz, ha megtudja Mátyás király sengén felakaszt? Mondja a lánynak, hogy hát te szép lány, inkább visszaadnám azt a csókot, mert ki lesz, ha felakaszt engem Mátyás király? Hát akkor fogta, visszaadta neki a csókot a legény. És ez így ment reggelén. Addig, főre fölkelt a nap, a bur is elfogyott, s végezetünk. Azt mondja a legény, hogy egy életem egy halálunk, odaadom
neked az aranyszűrű bárat, ha rögvest hozzám jössz feleség. Hát erre a lány azt mondjam. Hozzád megyek én, jó juhászt legyen. De előbb a bárány nyúzd meg. Edd meg a húsát. Edd meg a húsát. Ez nekem nem kell. Csak mert az nekem nem kell. Csak a bőre. Csak a bőre. Hát úgy is lett. Odaadta az aranyszűrű bárány bőrét. Aztán a királylány nagy boldogan. Ment a apuk édesapjához vissza. Édesapám, nézze csak, meghoztam az aranyszűrű bárány bőrét. Édesapám, nézze csak, meghoztam az aranyszűrű bárány bőrét. Áj, örült a király. Sikerült a lányának megcsalni a juhász. Se hozta a bárány bőrét. Nagy örömmel volt még. Hát, szegény juhász, megérben. Igen, búsult, mire följött a nap reggelre. Akkor igazán elgondolkodott. Fogja a fejét, bánkózott, terültet. Most mit fog mondani? Mondja meg majd Mátyás királynak, hogy ne jöjjön rá, mi lett az aranyszűrű bárány. Elindult a kastélyba, de magához vette a kalapját. Közben szépen lassan, hogy szomorkodott, énekelte a kedvenc dalát. Egyszer csak kigondoltam, hogy el kéne ezt próbálni, hogyan hazudjon, amikor oda kerül Mátyás király elé. Hát talált egy pocoklikat, a belé szúrta, rátűzte a kalapját. Elhátrált tőle, aztán közelített felé, köszönték király uramnak, meghajol a király uramnak. Mondja maga magának a király nevét. Mi újság a kenyát? Aranyszőrű bárány elveszett, megette a falat. Ott nincs egyéb, csak az aranyszőrű bárány megette a farkat. Miért kimondta a juhász legény? Miért kimondta, hogy megette a farkas, együtt bírte hallani a válaszát Mátyás király. Hazudsz, mert akkor a tüpit is megette volna. Hazudsz, mert akkor a tüpit is megette. Hát kivette a botját, a rukó kihúzta, kalapját föltette a fejére. Indult tovább, nagy húsal, szomorúan. Vigasztalódjon énekelte a dalocskáját. Hát talált megint egy pocoklikkal, beleszült a botját, rátűzte a kalapját. Elhátrált tőle, közelített feléje, köszöntötte király uramnak. És mondta önmagának a király nevében. Mi újság a tanyán? Hát mondja, juhász legény, ott nincs semmi mágyit, csak az aranyszűrű bárány beédöglött a kófba. Hát nincs más egyéb, csak az aranyszűrű bárány beédöglött a kófba. Ahogy ezt kimondta, mindjárt eszébe jutott. De van erről is egy kis dalocská. Na gyere, te juhász legény, menjünk tovább. Ahogy így eszébe jutott, hogy kimondta ezt, hogy védövött a kútba, rögtön megvettem, mert az volt a válasz a néki. Hazudsz, mert a többi is védövött. Hazudsz, mert a többi is védövött volna. Kihúzta a botját, a legérőzbó, fölvette a kalapját, nagy búsan indult tovább, megint talált egy pucoklikat, belezugja a botját, rá a kalapját, elhátrált tőle, köszönti király uramnak. Mi újság a tanyán? Kérdezi önmagától, így válaszol, hogy nincs egyéb, csak az aranyszűrű bárány elfordulja. Bárány, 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 zöldje, bőrben, asszonykám.
válasz egyből! Hazudsz meg, akkor a többi is mert akkor a többi is elfogorolt volna. Hát nagy bánatosan kihúzza a botját a gírról. Veszi a kalapját, megy tovább a kastélyba, mire beért a kastélyba, volt bán a burkus király, elvitte a volt bátyász királynak, az aranyszőrű báránynak a bőrét, és ott várták mindannyian, hogy hazudik ki a juhász legény. Elment a juhász, leveszi a kalapját, köszönti őket a királytok, a király kisasszony meghajolt. Mi újságot, anyám? Nincs egyéb, csak az aranyszörű bárány elcserélt egy fekete bárány. Nem örült bátyás király, hogy nem hagyott. Kérdi a kohát, hozd be azt a bárányt el, juhász vagy. Nem kell azt behozni, ott van a királyra megy. Nem kell azt behozni, ott van a királyra megy. Bátyás király, milyen fölugrott, megveregette a vállát. Nem hazudtál te, juhász legény! Ezért néked adom a fele országot, amit a burkus királytól elnyert. Hát mondja juhász legénynek, ejte legény! Én is hozzád adom a lányomat, úgyis megszerettétek egymást. Aztán megölelték egymást a lánya, és ásultak a nagy harang. Így lett a burkus király a juhász legényből. Ne felejtjétek el a mese tanulságát se, gyerekek, hogy nem érdemes hazudni, mert előbb-utóbb kiderül, s az igazság elnyeri jutalmát. Hát ez volt a mi kis történet.